Siófokon is megalakult az új képviselőtestület a múlt héten. Az alakuló ülésen Nádas Norbert önkormányzati képviselő azzal a kéréssel fordult a polgármesterhez, hogy delegáljanak külsős bizottsági tagot a helyi cigány kisebbségi önkormányzatból. Na, hát hajrá akkor, tessék! Tisztelt polgármester úr, jegyzőasszony, kedves képviselőtársaim, ugye 9-én megtörténtek a választások, és ezzel egy időben az önkormányzati, kisebbségi önkormányzati választást tartott. Az én szavazókörzetemben, az egyes számú szavazókörzetben igen szignifikánsan jelen vannak a roma honfitársaink, és e tekintetben ők hoztak egy döntést. Ez a cigány kisebbségi önkormányzatnak a képviseletét jelenti. Én kérdezni szeretném, hogy van-e lehetőség ön szerint arra, hogy a következőben tárgyalt humán és sportbizottság tekintetében legalább ültagként ez a roma kisebbségi önkormányzat képviselhesse magát. Magam nevében tudom mondani, én nem fogom támogatni. Válaszát köszönöm. Köszönöm. Lengyel Róbert élből elutasította a javaslatot. Én annyit szerettem volna elérni, hogy cigány kisebbségi önkormányzat valamilyen szinten tudja magát képviselni a testületben, akár egy küldtagként, mondjuk a humán bizottságban. Ezt szerettem volna elérni. Lengyel Róbert Nyári Pétert jelölte a humán és sportbizottságba külsős tagként. Ezt a testület egyhangúan meg is szavazta. A roma kisebbségi önkormányzat így nem kapott esélyt arra, hogy hivatalosan is képviselje a helyi romákat. 2002 óta egészen 2010-ig folyamatosan jelen voltunk a városnak a bizottságaiban. Volt olyan, hogy én voltam a vezetője a önkormányzatnak akkor is 2006-ban, és nem én ültem a bizottságban, hanem delegáltunk az oktatási bizottságban egy pedagógust. És egy pedagógus látta el a feladatokat, akivel együtt tudtunk dolgozni, és az adott problémákat innen is, meg mi tőlünk is tudta tolmácsolni, és itt tudtunk összedolgozni, és hatékony, hathatós munkát tudtunk felmutatni ezekkel. Siófokon közel 2000 roma él, őket szerette volna képviselni a cigány kisebbségi önkormányzat egy delegáltal, tette hozzá Németh Zsolt.